A szíriai aranyhörcsög talán a leggyakrabban tartott kisállat, nagyon kedvelik a gyerekek, de ugyanakkor sok felnőtt is van, aki nagyon szívesen tartja ezeket a kedves kis állatokat. Már eleve az eredete is nagyon érdekes. 1930-ban egy kutató ásott ki néhány darabot az akkori Palesztina területén, majd kutatási célokból a Kairói Egyetemen tovább tenyésztette őket, és szaporosságukat is mutatja, hogy rendkívüli módon elszaporodtak, és ezekből kerültek példányok Európába, majd szerte a világba. Hát ma már több millióra tehető a terráriumokban, illetve házaknál tartott példányok száma. Ugyanakkor a természetben nemigen találtak mostanában ilyen állatokat, tehát mondhatni, hogy már szinte kipusztuló félben van, ugyanakkor milliós nagyságrendben tartják díszállatként. Egy nagyon érdekes kis rágcsálóról van szó, föld alatti járatokban él a természetben, itt különböző üregeket hoz létre, amelyek szaporodásra, illetve a takarmány tárolására alkalmas. Itt mindjárt felhívhatjuk a figyelmet a küllemében mutatkozó érdekességre, az úgynevezett pofazacskóra, amit mikor adunk enni állatunknak, először teletömi, tehát ilyen nagyon érdekesen megduzzad a nyaka, le van takarmánnyal, majd a lába segítségével valamilyen rejtek helyre kiüríti. Ugyanezt csinálja a természetben is, csak itt beviszi a zodujába, és ott elrejti. A kültakarója az egész lágy, selymes szőrzet, amely a vadon élő példányoknál vöröses-barna, a hasi rész világosabb. Ma már a terráriumban tartott állatoknál szürkét, zsemleszínűt, vörös tarkát, de még foltosakat, illetve feketét is találhatunk. Itt a képeken is háromféle színváltozatot láthatunk. A méretére jellemző egy ilyen 10-15 centis testhosszot ér el, kis tömzsi, nagyon aranyos kis állatka, olyan macis megjelenésű. A hímeket, nőstényeket könnyen megkülönböztethetjük. A faroktő a hímeknél duzzadt, ilyen kúposan kiálló, míg a nőstényeknek, hogy úgy mondjam, szép kis kerek popsiuk van. Állataink tarthatóak egyesével, vagy csoportosan, de akár párban is, kinek hogy tetszik jobban. Ha szaporítani akarjuk, akkor általában az ilyen kisebb családokat célszerű együtt tartani, 2-3 nőstényt egy hímmel. Elhelyezését legjobb egy üveg terráriumba, alomként használhatunk forgácsot, macskaalmot, esetleg ezt az úgynevezett csutkaalmot. Itt azért fel kell hívni a figyelmet, hogy amennyiben macskaalomról van szó, mint ajzat, valamilyen puha, meleg anyagot, szén vagy forgácsot, csutkaalmot azért tegyünk egy sarokba, ahova elvackolhatja magát. Berendezési tárgyakként nagyon egyszerűen alkalmazhatunk bármilyen arra alkalmas eszközt, amiben el tud bújni, tehát egy búvókát, de szaküzletekben kaphatóak nagyon aranyos kis hörcsökházikók, illetve különböző bujkállók. Ezen kívül jó, hogyha beteszünk a terráriumba egy forgót, amivel úgymond elszórakoztathatják magukat az állatok. A itatására nem feltétlen van szükség, ezért itató nem muszáj, hogy legyen, de nagyon jó szopókás itatókat lehet kapni. Az elhelyezett tárgyaknál nagyon oda kell figyelni, hogy olyan magasságot érjenek csak el, amiről a hörcsögünk nem éri el a terrárium peremét, ugyanis, mint a képen is látható, amennyiben eléri azt, akkor ki is fog mászni. Na most, hogyha a lakásban egy ilyen állatka megszökik, ez nagyon kellemetlen tud lenni, borzalmas károkat tud okozni a rágásával, például egy szekrénybe berágja magát, ruhákat tehet tönkre, kanapét, ami azért nem filléres dolog. Ugyanakkor szegény állatot is érheti baleset, elkallódik, úgyhogy ezt mindenképp meg kell akadályoznunk. Itt át is térnék a tartására, a takarmányozására. Hőigénye nem különösebb, nyilván a hideget kerüli, hiszen az élőhelyéből adódóan is
ugye meleg éghajlaton él, de egy szobahőmérsékleten nagyon jól el van. Arra azért figyeljünk oda, hogy húzatot, lehűlés, ilyesmitől kímélni kell, valamint nyáron nehogy véletlen tűző napra tegyük, mert azért hiába meleg égövi, azért a 40 fokot nem nagyon szereti, vagy annál is többet főleg. Kitérnék a szaporodására, esetleg tenyésztésére. Nagyon könnyen, gyorsan szaporodó állatról van szó. 18 nap a vemhességi ideje, egy-két darabtól a 12-13 darabig tud elleni. Itt két dologra kell figyelni. Először is állatunknak, mikor vemhes, legyen búvóhelye, ahol ugye el tud rejtőzködni elléskor, és ahol a kicsinyeit tudja nevelni. A másik pedig az, hogy ne bolygassuk. A bolygatott hörcsög, ha nem érzi biztonságba magát és kölyt, sajnos általában felfalja az egész almot, és ez nagyon drasztikusnak tűnik, de a természetben ez egy védekezési mód, hiszen az üregbe esetleg bejutott ragadozó, hogyha ő védené a kölykeit, őt is megenné, de ha felfalja a kölyköket és elmenekül, akkor biztosította a saját túlélését és ezzel a további szaporodását. Tehát ez elkerülendő. Legalább egy hétig ne is nézzük meg, hogy hány kölyök van. Ő, hogyha elpusztult kölyök van, vagy egyéb, azt úgyis elrendezi saját maga. De utána már nyilván ki is kell takarítani a helyét, tehát innentől kezdve a szokásos menetbe takarítsuk állatunkat. A szoptató hörcsögnek esetleg ellentétben az eddig elmondottakkal nem árt egy kis vizet adni, inni. Itt nyilván arra kell figyelni, hogy ne közvetlen zöldetetés után adjuk a vizet, nehogy véletlen valamilyen puffasztóbb zöldet adtunk és felfúvódjon állatunk. A kicsiknek 16 napos korban nyílik ki a szemük, ilyenkor már gyakorlatilag önállóan táplálkoznak, egy-két nap elteltével le is választhatjuk őket, és külön nevelhetjük a szülőktől. Az elléskor nem feltétlen szükséges a hímet elkülöníteni, viszont akkor több búvóhelyet kell biztosítani, hogy nehogy egy állandó veszekedés alakuljon ki a búvóhelyekért. Mondjuk ilyen szempontból jobb elkülöníteni, viszont ha elkülönítve tartjuk ez alatt az idő alatt a hímet, utána újra össze kell szoktatni őket. Ugyanis a hörcsögök sajnos idegenekkel szemben elég agresszívek tudnak lenni, és nehogy verekedésbe torkoljon az újra összeszoktatás. Egyébként az ivarérettségét durván 2 hónapos korban éri el, tehát itt, hogyha netán együtt tartjuk a szülőkkel a kicsiket, később erre azért figyelni kell, hogy ennél előbb el kell választani őket. Etetése kétféle takarmány felhasználását ajánljuk, egyik a lédús, másik pedig a száraz. Szárazra itt elsősorban a magfélékre gondolunk, tehát különböző gabonamagvak, esetleg különböző apró magvak, olajos magvak, például napraforgó. Itt azért felhívnám a figyelmet arra, hogy napraforgóból, illetve olajos magvakból azért óvatosan, mert ugyanezt nagyon szeretik, de a sok olaj miatt borzasztóan elhízhat. Amúgy is elhízhat, eléggé hajlamosak a hörcsögök, olyan nagyon aranyos kis ducik lesznek, de ez az egészségüknek nem feltétlen tesz jót. Bele kell gondolni, hogy a természetben félsivatagos területeken él, tehát ott, ha már néhány szem fűszálat, fűmagot össze tud gyűjteni, az már neki nagy zsákmánynak számít, és sokszor éjszakánként szinte kilométereket kell neki gyalogolni ezért az eleségért. Még mi mindent oda teszünk elé, sőt sokszor azt hiszük, hogy nincs előtte eleség, holott ő csak elrejtette. A másik dolog a lédús takarmányok, hát itt természetesen elsősorban különböző zöldségfélékre, gyümölcsökre gondolok, esetleg kintszedett pitypank, herefélék, fűfélék is szóba jöhetnek. A természetesen ők több szálas takarmányt tesznek, mint magot, ugyan tartáskor mi inkább mageleségen tartjuk, pontosan ezért kell sok szálast adni, tehát zöldséget, gyümölcsöt, fűfélét. Na most, mint említettem már, itatóra nem feltétlen van szükség, pontosan azért, mert a rendelkezésre álló szálas takarmányokból, zöldből nagyon sok nedvességhez jut, ami fedezi is ilyen téren az igényét.
A zöldféléknél oda kell arra figyelni, hogy puffasztó zöldségeket, például káposztaféléket ne etessünk, ugyanakkor a burgonyát azt feltétlen kerüljük el, ugyanis a burgonya tartalmazhat egy anyagot, az úgynevezett szólanint, ami rágcsálóknak rendkívül mérgező. Lehet, hogy ismerőnk azt mondja, hogy ő már sokszor adott burgonyát, ezt el is hihetjük, és nem lett semmi baja állatának, de van, amelyik burgonya tartalmaz ilyen anyagot, ami mérgező, van, amelyik pedig nem. Ne kísérletezzünk, mert nehogy elpusztuljon emiatt állatunk.